Sziasztok, Bence vagyok. A videóban a 3ds Max Studio segítségével fogok elkészíteni és beanimálni egy mesefigurát. A program weboldalát természetesen linkelni fogom, ahonnan letölthetitek az ingyenes próbaverziót. Továbbá a csatornámon fogok számotokra megosztani olyan videókat, melyekkel és egy kis fantáziával könnyedén elsajátíthatjátok a 3ds Max kezelési technikáját. A program önmagával foglalja a modellezést, animálást, szimulálás és rendelési funkciókat, mely segít és megoldást kínál a játékosok, filmek és mozgókép tervezők számára. Úgy érzem, ennyi elég is volt a programról. Mint azt már mondtam, ebben a videóban egy egyszerű mesefigurát fogok lemodellezni és textúrázni, sőt, ha a videóban belefér, akár animálni is. Most pedig következzen, hogy is fogom elkészíteni. 4 pontba gyűjtöttem az elkészítést, amiket használni fogok az elkészítés alatt, az nem más, mint először a poligonok mozgatása, melyet ezzel fogunk, a poligonok forgatása, melyet ezzel fogunk, és a poligonok nagyítása, illetve kicsinyítése, nyújtása, melyet ezzel fogunk. A második pontban a szimmetria tengelyezés lesz, mivel sokkal egyszerűbb és szimmetrikusabb az egész figura, hogyha van egy külön tengelye, amely alapján bármely lépésünket a másik oldalon ugyanazt megtörténik. A harmadik lépésnek az Unwrap mapolás, mellyel a figuránkat textúrázhatjuk, kedvünkre állíthatjuk rajta a képet, amit rá akarunk tenni akár. És a negyedik végül lesz a renderelés, hogyha eljutunk az animálásig, hogy hogyan is tudjuk elmenteni videóba, vagy akár képbe a figuránkat. Hát ennyi lett volna nagyjából, amit mondani szerettem volna, akkor úgy vélem kezdjük is el. Rendben, itt oldalt van, jobb oldalt van a toolbar, az alap dolgok, amiket tudunk kreálni. Én most először a fejével fogok kezdeni a figurának. Egy 2x2-es kockába, körülbelül ilyen magasságba, az F4-et benyomva láthatjuk az éleit a kockának. És az F4-et benyomva láthatjuk az éleit a kockának, sajnos néha nekem akadozik. Így, 4-es, 3-as, és így adhatjuk meg az éleinek a számát, amiket én most beállítottam. Ebből szeretném megalkotni a fejét, rendben. Ahhoz, hogy ezt szerkeszteni tudjuk, rá kell mennünk erre a kis részre, Modify, vagyis szerkesztés, módosítás. Itt az első kezdőbetűt, hogyha benyomjuk, akkor természetesen kihozza a listából, amit szeretnénk. Mi most az Edit Polit szeretnénk. Rendben. Itt 5 fajtából választhatunk. Vertex, ez a poligonokat mutatja. Edge, ez a vonalait mutatja és tudjuk kijelölni. Border, ez nagyjából körvonalazza őket. Itt van még a Polygon, ami külön a lapokat, amiket vagy 3, vagy annál több sáv lesz körül, valamint az Element, ami az egész tárgyat kijelöli. Rendben, mi most egyenlőre a Vertex-el fogunk dolgozni. Most, hogy így körbeforgatjuk, mert ez a perspektív nézet, itt tudjuk 3D-sben nézni a munkánkat, de egyébként van még 3 darab 2D-s nézet, egy szemből, egy szemből, egy fentről, egy pedig oldalról. Rendben. Oké, ezt elfordítottuk véletlenül. Így. Rendben. Azt mondja, az F3 segítségével eltűnthetjük a lapokat, vagyis átláthatunk az egész tárgyon, az összes pontot láthatjuk. Na most ez nekem egy picit segít, de nem túl sokat. Olykor segít, olykor nem. Én most kijelölöm az egészet, rendben. Egy picikét összehúzzuk. Jó. A középső pár kockát fogom még kijelölni. Sok a billentyű. Realistic. Tudjátok, mit inkább
poligonokkal. Na. Így. Ezeket egy picit kijjebb húzzuk, valamilyen kis formát adjunk a fejnek. Rendben. A középső részre ide semmit nem szabad rakni, mivel itt fogja tengelyezni, vagyis ezek a részek fognak látszódni összesen innentől kezdve. Akár például, mivel kerekíteni szeretnénk azért valamennyire az arcát, egy kicsit emberszerű legyen, ezt egy picit megemeljük, és ezt is, mivel azért annyira mégse kicsi az arca. És ezt azért nem emeljük meg itt ezt a részt már, mert itt tükrözni fogja, itt teljesen mindegy, itt ez a legszélső rész, ami látszani fog. Rendben. Itt ezeket a vonalakat is kicsit kijjebb húzzuk, mert azért az embernek az arca mégse teljesen lapos, még ha ez csak egy mesefigura is lesz. Azért menjünk biztosra. Rendben. Kicsit kijjebb húzzuk. Ezt a részét is kijelöljük, ami a fejének a hátulja lesz, kicsit kijjebb húzzuk, és már nagyjából meg is van a fejünk alakja. Remek. Most jön a második pont, amiről beszéltem. Az első pontot végig használni fogjuk, vagyis a tolás, nagyítás, forgatás használatát. Most jön a szimmetria tengelyezés, melyet az S betűvel tudunk megkeresni. Symmetry, igen, meg is van. Itt van Symmetry, rendben. Tökéletesen szimmetrikusan leformázta nekünk ezt az egészet. Innentől kezdve, ahogy formázzuk mi, úgy formázza önmagát. Ez olykor jó, olykor nem. Azt mondja, hogy igen, kijelölés működik, ez is működik, rendben. Jó. Ja, igen, a középső vonalat azt nem tudjuk mozgatni, mivel az már maga a szimmetria tengely. Ellenben, hogyha kikapcsoljuk, akkor itt tudunk változtatni rajta ezzel a kis izzóval, hogy látszódjon, vagy ne látszódjon. Így egyszerűen. Így látjátok? És akkor így itt tudjuk mozgatni ugyanúgy. Például, hogyha én most a fejnek szeretnék adni egy kis formát, hogy ezért mégiscsak olyan legyen, mint egy fej. Így. Így. És így. Nem épp olyan, mint egy fej, de hát úgyis mesefigura. Ellenben előről szükség van formázásra, hiszen azért az ember feje nem éppen egyenes. Így. Így. Azt nagyjából így ennyire. És az állánál egy picit beljebb húzzuk. Rendben, van benne egy kis kihajtás, jó, de azért a szeménél is kell legyen, az arcüregénél is, és ismét itt lent is. Így, csak hogy legyen benne egy kis domborulat, azért menjünk biztosra. Jó, a feje nagyjából megvan. Ez így a félfeje. Most visszanyomjuk a szimmetria tengelyt, és már látszik is, hogy ugyanúgy kihúzta nekünk. Jó, vissza kinyomjuk, mivel látunk itt egy hibát, legalábbis én látom. Itt ez nagyon hegyes lett, itt ez beljebb húzzuk egyik oldalt, a másikon pedig kijjebb, mivel nagyjából ilyen formája van a fejnek. Ez pedig így. Ja. Rendi check. Így, és akkor most szimmetria. Na hát szerintem már is jobb. Már nagyjából kezd alakulni az arcunk. Így, hogyha itt ezt kijelöljük, akkor így már mind a kettőt jelöli, mivel szimmetrikusan változtatja a dolgokat. Rendben. Most ide akarunk egy szemet csinálni, amit az insettel kezdünk el. Az insettel így körbe tudjuk, ki tudjuk venni belőle ezt a részt, körbe tudjuk keríteni. Nagyjából egy ilyen mély szemüreget akarok neki csinálni.
Nem. Ennyi bőven elég. Így. Na, egy picit nagyobb. Így. Pipa. Rendben. Most pedig extrude-dal egy picit beljebb visszük a szemüreget. A mínuszba, vagyis beljebb. Pipa. Rendicek. Most szeretnénk neki egy orrot csinálni. Hát legyen ilyen mesefigurás orr. Nézzen ki nagyon mókásan. Nem ezzel, ezt a bevel-lel fogjuk csinálni, ami nem csak olyan, mint az extrude, vagyis egy sima ilyen is készíthető vele, hogy szimplán kijön, de akár a végét is tudjuk formázni, vagy kicsinyíteni, vagy nagyítani, egyebek. Jó, nagyjából ilyenre, plusz. A plusszal meg tudjuk duplázni, amit már elkészítettünk. Jó, extrude. Nem is kell ilyen nagy, ez pont elég. A connect-tel tudjuk összekötni a vonalakat, vagyis így, connect, és akkor most csinált nekünk középre egy ilyen vonalat, amit könnyedén tudunk mozgatni, hogyha például fel szeretnénk vinni az orrát, vagy le szeretnénk vinni az orrát. Így. Őt pedig ide. Jó, kikapcsoljuk a szimmetriát, mivel az ember orra belül nem szűkül befelé, ezért felhúzzuk, mivel befelé éppenséggel egyre nagyobb, így. Rendicek, orlukat nem csinálunk neki, nem vagyunk most olyanok. Jaj. Így, itt az orra. Rendben. Azt mondja, csinálunk neki még egy nagyjából fület, hogy azért legyen neki, ne panaszkodjon. Így. Inset. Körbevesszük. Nem, inkább 4-esből. Inset. Körbevesszük, ellenben egy nem túl nagyjal. Pipa. Feljebb húzzuk az egészet. Így. Extrude. Így. Pipa. Bevel. Ezt sokkal visszább vesszük, egy kicsit szélesebb, mint amilyen az előző volt, mint látjuk. De nem kell ekkora nagy fül neki. Így. Plusz, és ezt pedig kisebbre vesszük. Így csak ilyen picike. Nem kell ide ilyen gigafül. Jó, kijelöljük. Picit lekicsinyítjük. Beljebb visszük. Így. Most kijelöljük csak a külső részét. Azt egy picit lekicsinyítjük. Jó. Bekapcsoljuk a szimmetria tengelyt, és itt is van már a feje. Rendicek. Ma már kezd azért egy arcra hasonlítani. De mi hiányzik még egy arcról? Hát természetesen a szája. A száját egy picit bonyolultabb megcsinálni, hogy ne legyen ilyen, hát, rossz, hogy ne legyen rossz. Azt mondja, most veszem észre, hogy ezt jobban ki kell húznunk. Nem túl domborlatos. Így tökéletes. Lehet talán még egy picit túl is húztam, no, de nem baj. Az nem baj, ha sok, az baj, ha kevés. Oké, a száját a connect-tel fogjuk megcsinálni, a kuttal fogjuk megcsinálni, mellyel könnyedén bele tudunk vágni bármilyen mintázatba. Így. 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 Mondjuk fülig érjen a szája. Legyen nagyon boldog. Így. Rendi check. Most ezt a szokásos módon. Jaj. Kutat ki kell venni, mert különben ő továbbra is vágna. Szokásos módon kijelöljük most így. Rendben. Inset. Ből csak egy nagyon picit veszünk be. Pipa. Jó.
ezt a vonalat egy picit odébb húzzuk, különben a szimmetria meg fog törni, és elég érdekes szája lesz a figuránknak. Kijelöljük ezt a részét, View-vel, és befele mínuszba. Így. Így. Jaj, nem pipáltuk le. Pipa. Jó, visszakapcsoljuk a szimmetria tengelyt. És már is van egy mosolygós arcunk. Na most, hát ez, amint látjátok, elég kockásnak tűnik, lehet, hogy a fején még állítunk egy kicsit. Így, legyen kerek feje. Kikapcsoljuk a szimmetriát, hogy őt is itt le tudjuk húzni. Visszakapcsoljuk, hogy néz ki. Na, még egy kicsit húzunk belőle. Szimmetria. Na, már is jobban néz ki. Elkészült a fejünk. Na most, hogy a fejünk normális alakot öltsön, ahhoz a mesh-t kell használnunk, mesh smooth. Kijelöljük az egész fejet. Rendben, ezt a poligonjait kijelöljük, subdivisionhez felhozzuk az egerünket, és mesh smooth. És addig kattintunk, ameddig számunkra kellően nem lesz formás az arc. Rendi check. Az orra, mint látjátok, sikerült mesefigurásra megcsinálnunk. A szája is tökéletes, van szemürege, füle, talán még a fején kell lesz állítani, ne legyen ennyire, hát fura. Szóval addig Ctrl-Z. Még egyelőre így dolgozunk, csak gondoltam, jobb, ha látjátok, hogy mit is csinálunk. Így. Ezt egy picit kijjebb hozzuk, ezt még egy picit kijjebb. Ezt meg egy picit fentebb és beljebb. Rendi check. Így. Az orra. Az tökéletes volt, igen. Talán egy picit állítunk rajta. Szimmetriát kikapcsoljuk. Így. Megnézzük, milyen szemből. Igen. Így, szimmetria vissza. Tökéletes, bár kicsit röffen csorra lett. Rendi check. Most megcsináljuk neki a kalapját, mert terveztem rá egy kalapot is, plusz a szemeit. A kalapot egyszerűen egy félgolyóból és egy cilinderből fogok létrehozni. A félgolyó először egy teljes golyó, melynek a neve Geosphere. Mondjuk egy ekkorát hozunk létre, mint a feje. Így mondjuk. Utána még úgy is tudjuk méretezni. Utána rámegyünk a Hemisphere-re, ami megfelezi az egészet. Így. De nekünk nincs ekkora nagy számú poligonra szükségünk, mint látjuk, a sok a vonala, ezért lejjebb veszük nyugodtan nem feljebb, lejjebb veszük nyugodtan, mondjuk 2-esre. Ha 1-es, az már nagyon szögletes, olyan sapka a világon nincs. Szóval így. Itt a sisakunk teteje. Kiválasztunk neki egyelőre valami másik színt, mert ez nekem annyira nem jön be. Mondjuk őt. Rendben, cilinderrel megcsináljuk a sapka elejét. Így. Ezt így ilyen vastagságúra. Jó, ezeket a sidesokat levesszük, mert nincs rá szükség. Jaj, nem, a sides az kell. És a height segment nem kell, ez. Így. Rendi check. Nyomunk rá egy jobb klikket. Convert to editable poly. F3. És ez most tökéletesen is jön, mivel nagyjából ki kell egyenesítenünk a sapkát, mert azért az mégis valahogy így szokott kinézni. Így. Ezt a vonalat is egyenesre, így. Valamint ezt ide, így. Jó, kész is van a sapkánk. Ahhoz, hogy mind a kettőt össze tudjuk adni, ahhoz, amit már editeltünk, jobb klik,
attach, és klikk a másik tárgyra. Így, hogy ráklikkeltünk, így már a program egy tárgynak számolja, vagyis bármerre mozgatjuk, már együtt mozog a kettő. Jó, szóval kész a sapkája. Rendben. Amit még csinálnunk kell egy arcra, hát ez nyilván nem más, mint a szem. A szemét ugyebár szintén csak geoszférből fogjuk megcsinálni, de az nem egy fél golyó lesz, hanem az egy teljes golyó lesz, vagyis kivesszük a hemiszfért, és egy picit több oldalt adunk neki, mert azért a szem az mégiscsak kerek. Rendben, itt van, jobb klikk, le kell klónozni, ugyanolyan legyen, mint a másik, copy, és már ki is húztuk belőle. Rendben. Ahhoz, hogy pontosan a helyre illesszük, most a szemből nézetet fogjuk használni. Picit ráközelítünk, és beillesztjük őket a helyére. A méretezést majd a későbbien végezzük el a perspektív nézetbe. Hoppá, ne a fejet mozdítsuk, hanem a szemet. Így. Nagyjából ugyanazon a helyen. Jó, amint látjuk, már oda be is helyezte nekünk. Megnézzük szemből, hogy jól helyezte ebbe. Tökéletesen, talán egy picit mozdítunk rajta. Így. Egy picikét lejjebb vesszük a méretét. Így. Valamint így. Szerintem szemnek megfelel. Oké, akkor így a szeme rendben van, és most, hogy így kész vagyunk a szemével, és most már jöhet rá a smooth, megnézzük, hogy nagyjából hogy néz ki. Ugyebár kijelöljük az összes poligont. Subdivision, Mesh Smooth. Így, hát ha még egyel kerekre, ez már nagyon sok poligon, de egyefene bírja, hál' Istennek. Jó. Viszonylag rendben is van, nagyjából. Ellenben vannak kisebb hibák, ahogy elnézem, mint például az, hogy a feje búbjánál csak a feje búbjál ki, itt pedig egyáltalán nem, ezt viszonylag kijjebb kell húzni. Ki kell kapcsolni a szimmetriát. Szóval viszonylag kijjebb kell húzni, de ne annyira, mint a magát a fejét. Így. Hát itt még nagyon sok a hely, ennél bőven lehet jobban. Így. Meg még téged is. Azt mondja. Na, így már sokkal jobb. Szimmetria. Hát még mindig nem az igazi. Kikapcsoljuk. Kicsit elrébb tesszük, és így. Így, szimmetria. Bekapcs. Na, már mindjárt jobban felformája van. Rendicsek. Akkor vissza a feladatunkhoz. Edit poly, összes poligont ki, subdivision, mesh smooth. Hoppá, itt húzásokba estem. Jó. Itt is van, ami... Na, hát csak jobb. Rendicsek, szája megvan, szeme megvan. Nem jut eszembe a szemeket, úgy látom, egy picit előrébb lehetne hozni. Jaj, rosszat csináltunk, hát nem a szemet fogtam, csodálkoztam is. Miért nem mozog? Jó. Így már mindjárt mesefigurásabb. Hatalmas szemek, nagy orr, nagy száj, mi kell még. Jó. Így ezzel kész is van a feje a mesefiguránknak. Ami jön rá, az kérlek szép. A harmadik pont, ami nem más, mint a textúrázás. Nos, én a felhasználni kívánt textúrákat már ki is gyűjtöttem magamnak az asztalon egy külön mappába,
amit elneveztem mesefigurának. Ide kigyűjtöttem a bőrét, a szemét és a sapkáját. A bőre itt van, a szeme is megvan, egy barna szemet választottam neki. Így ráhúzzuk a szemére, ezt is ráhúzzuk a szemére, a sapkájára a feliratunkat, és a bőrre a bőrt. Na hát most, ez így piszkosul rondán néz ki, nem úgy van, ahogy kell neki, össze-vissza van. Most jön a harmadik pont felhasználása, az UVV mappolás. Azt mondja UVV map. Rámegyünk, hogy box, rendi check. Ha erre még egyszer rákattintunk az UVV mapra, akkor nem a tárgyat fogjuk mozgatni, hanem magát a textúrát rajta. Így látjátok. Ellenben ezt nekünk most nem kell, mert én most inkább ezt mozgatom, mert észrevettem, hogy nem áll túl jól. Így. Tökéletes. UVV map. Box. És picit forgatunk rajta. Nagyjából egyformának kéne lenni a két szemnek, és most nem az. Így. Meg is van a figuránk szeme. Jöhet a bőre. Azt mondja, hogy UVV map. Rendben. Én erre legalkalmasabbnak a shrink warpot találom, ami az aljába gyűjti össze a hibás képpontokat, szóval így nagyjából elsimítja az arcán a textúrát. Szóval ezzel kész is van az arca. Rendi check, és jöhet a sapka. UVV map. Rendben. Erre pedig azt hiszem, igen, ezt vagy a cilinder, igen, ezt a cilindert. Rendi check. Ismét rákattintuk, hogy a textúrát méretezzük. Jó. Így. És nagyjából jó is rajta. Rendben, fogjuk és egyszerűen ráhúzzuk a fejére, ami természetesen, hogyha nem jó, akkor beméretezzük neki. Hoppá, picit eldőtöttem a dolgokat. Jó. Így. Nyilván feljebb, azért az orra ne legyen benne. Így. Kicsit túl nagyon hosszú lett. Így, Ahogy elnézem, nagyon széles is lett. Jó, hogy kedvünkre tudjuk formálni. Így. Jó, nagyjából pont méretben van. Talán még annyi, hogy egy picit feljebb húzom. Nem, jó, ez itt így. Jó, és akkor ez így a render mutatja tökéletesen nekünk, hogy világos, csak így az árnyékolás 3D-be az megvan, de például itt is. De attól függetlenül a renderbe tökéletesen látszik, ezt lámpákkal, meg így is, hogyha máshogy nézzük, ezt lámpákkal lehet kijavítani, ezt a hibát, amik ezekben a részekben vannak. Target Light, Free Light és Sky Portal. Azokról majd a későbbiekben beszélünk. Szóval ezzel így kész is van a feje. Rendben.
Rendben, itt van előttünk a végleges kép. Itt már a figurát teljesen készen látjuk, és ahogy azt mindjárt látni fogjátok, már mozog is. Az elkészítést magát azért nem mutattam be teljes egészében, mert nem futott volna rá idő, de részleteket természetesen készítettem. A végleges képen a mi kis karakterünk egy Samsung Galaxy S5-öt és egy iPhone 5-est hasonlít össze. Amint azt a kis bemutató részemen is láthatjátok. Hát, ennyi lett volna ez a videó, köszi, hogy megnéztétek, sziasztok!